Mi az a sötét energia, és miért beszél róla mindenki újra? Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai napon egy olyan rejtélyről fogunk beszélni, ami még a legmenőbb kozmológusokat is zavarba hozza. A sötét energia titkáról. Kérlek, maradj velem, aztán meséld el a véleményed a kommentek között. Valamikor a múlt század vége felé, amikor a világ azt hitte, hogy a nagy kérdéseket már majdnem megválaszolták, néhány csillagász valami különöset vett észre. A világegyetem tágul, ezt tudtuk már egy ideje, de azt hittük, a gravitáció szépen lassan visszafogja ezt a tágulást. Olyan ez, mintha egy feldibott kavics egyre lassabban emelkedne, míg végül visszahullik. A logika tehát adott volt. Az ősrobbanás után elindult a tágulás. Majd a gravitáció miatt ez szépen lelassul. Csak hogy ehelyett valami sokkal meglepőbb történt. Olyan, mintha a kavics nem lassulna, hanem egyre gyorsabban emelkedne felfelé. Sőt, mintha valaki újra és újra utána dobná. Ez a valaki, vagy inkább valami, a sötét energia. A felfedezést 1998 körül tették közzé két független kutatócsoport is, akik távoli szupernóvák fényes síét mérték. Ezek a szupernóvák kozmikus mércéül szolgálnak. Ha tudjuk, hogy mennyire fényesek valójában, akkor a látszólagos fényességükből kiszámolható, milyen messze vannak. Mintha kozmikus gyertyákat helyeznénk el az égen, és azt néznénk, milyen halványan pislákolnak. A gond csak az volt, hogy ezek a gyertyák túlságosan is halványnak tűntek, ez nem jelenthetett mást, mint hogy a világegyetem nem lassul, hanem gyorsulva tágul. A tudomány ekkor kapta fel igazán a fejét. Ha a gravitáció nem elég ahhoz, hogy lefékezze a tágulást, akkor kell lennie valami másnak, ami ezzel ellentétes irányban hat. Ezt a valamit sötét energiának nevezték el, de ez a név csak elrejti, mennyire nem értjük. Nem sötét, mint az éjszaka, inkább úgy sötét, hogy teljesen ismeretlen. A legnépszerűbb ötlet szerint a sötét energia nem más, mint a térvákuumának saját energiája, egyfajta semmi ereje, mintha maga az üres tér képes lenne taszítani. Ez a gondolat Einstein egyik régi matematikai trükkéhez vezet vissza, a kozmológiai állandóhoz, amit ő annak idején legnagyobb tévedésének nevezett. De lehet, hogy mégsem volt olyan nagy hiba. Évtizedeken át úgy hittük, hogy ez az állandó tényleg állandó, mint egy beégetett szám a világegyetem egyenletében. És ez volt az alapja annak az elméletnek is, amit úgy hívunk. Lambda CDM modell. Ez az egész világegyetem viselkedését modellezi, a sötét anyagtól a kozmikus háttérsugárzásig. A gond csak az, hogy mostanra úgy tűnik, a sötét energia talán mégsem annyira állandó. És itt lép be a képbe a legújabb eredmény, amely a világ egyik legnagyobb kozmológiai felméréséből származik, a DESI nevű projekttől. Ez a projekt úgy tűnik, nem megerősítette, hanem éppen megingatta a régi képet. Ha a sötét energia tényleg változik, az nem csak a jelenlegi elméleteket dönti fel, hanem azt is, amit az univerzum jövőjéről gondolunk. Lehet, hogy a világegyetem nem fog örökké gyorsulni, lehet, hogy egyszer visszafordul minden, ez már nem csupán elméleti játék. Ez a valóság természete, és innen indul az igazi kaland. Hogyan képzeljük el a sötét energiát, és mit mond a Lambda CDM modell? A sötét energia fogalma első hallásra olyan, mintha egy science fiction film címét olvasnánk. De ez a valóság. A tudományos valóság, ahol néha a semmi a legerősebb szereplő. De mit is értünk pontosan sötét energia alatt? Miért hiszik a fizikusok, hogy ez a semmi mégis valami? A legegyszerűbb elképzelés szerint a sötét energia az üres tér természetes tulajdonsága. A vákuum nem pusztán semmi, hanem tele van energiával. Ez elsőre úgy hangzik, mint egy rossz tréfa. Hé, barátom, a semmi az valójában tele van energiával.
De a kvantummechanika, a modern fizika furcsa, de működő része pontosan ezt állítja. A kvantumelmélet szerint az üres térben is zajlik az élet. Részecskék és antirészecskék pillanatokra felbukkannak, majd eltűnnek, mint apró buborékok egy láthatatlan, fortyogó levesben. Ez a háttérpezsgés energiát hordoz, amit vákuum energiának hívunk. És ha ez valóban létezik, akkor a tér maga képes lehet taszítani, vagyis épp azt csinálni, amit a sötét energiától látunk a galaxisok szétrebbenésében. Ez az ötlet matematikailag is szépen beépíthető a fizika főkönyvébe. Einstein híres egyenleteibe vissza lehet tenni egy extra tagot. Ezt hívjuk kozmológiai állandónak, és betűjele a görög lambda. Innen ered a lambda CDM modell elnevezése is. A CDM része a sötét anyagra utal, cold dark matter, vagyis hideg sötét anyag, ami a galaxisok összetartásáért felelős. A lambda tehát a sötét energia, a CDM pedig a sötét anyag. Ez a modell az utóbbi évtizedekben elképesztően jól működött. Úgy viselkedik, mint egy svájci óra. Minden adat, amit eddig mértünk, nagyjából passzolt hozzá. Legalábbis eddig. A háttérsugárzás mintázatától a galaxisok eloszlásáig minden alátámasztotta, hogy a sötét energia tényleg egy állandó háttérerő. Na de itt jön a csavar. Mi van, ha ez az állandó mégsem annyira állandó? Mi van, ha a lambda nem egy fix szám, hanem valami lassan változó dolog, mint egy mély zümmögés, amely alig észrevehetően halkul? Ilyenkor már nem egy kozmológiai állandóról beszélünk, hanem egy úgynevezett dinamikus sötét energiáról. A fizikusok több ilyen dinamikus modellt is javasoltak. Ezekben a sötét energia valamilyen mezől formájában jelenik meg, ami az idő múlásával változik. Például egy skalármezőként viselkedik, ami lassan gurul egy lejtőn lefelé. Ez a lejtő a tér energiaszintjét írja le, és ahogy a mező gurul, a sötét energia hatása változik. Ezek a modellek nem csak elegánsabbak lehetnek, de talán jobban is illenek a valósághoz. Legalábbis akkor, ha kiderül, hogy a sötét energia valóban halványodik. De ezzel van egy apró gond. Ha elkezdünk variálni a modelleken, és túl sok szabadságot adunk magunknak, könnyen eljuthatunk oda, hogy mindenre találunk magyarázatot. Mintha egy gyerek azt mondaná, a sárkány most épp láthatatlan, de attól még ott van. Vagyis minél több paraméter engedünk meg, annál könnyebben illeszkedik az elmélet az adatokhoz, akár igaz, akár nem. Ezért van szükség a precíz mérésekre, hogy eldöntsük, tényleg változik-e a sötét energia, vagy csak egy túl jól passzoló elméletet kreáltunk rá. A lambda CDM tehát még mindig uralja a kozmológia trónját, de lehet, hogy repedések kezdtek megjelenni rajta. És ezek a repedések egy teljesen új világegyetem kép lehetőségét sejtetik. Egy olyat, amelyben a semmi még semmibb, vagy éppen sokkal gazdagabb, mint eddig hittük. Mi az a DESI, és hogyan működik ez a galaxisvadász? Képzelj el egy sivatagot, a csillagokkal teleszórt arizonai jeget, ahol a világ egyik legokosabb műszere épp egy újabb csillagászati műtétre készül. Ez a DESI, vagyis a sötét energia tudományos műszer, fonetikusan DESI. Nem űrhajó, nem távcső, hanem egy földhöz kötött, elképesztően precíz galaxisvadász. A DESI az arizonai Kitt Peak Obszervatóriumban lakik, a Mayall teleszkóp tetején. De ami igazán különlegessé teszi, az a tetején elhelyezett, hipnotikus pontossággal működő robotkarmező. 5000 darab apró, motorikus kar mozog egyszerre. Olyan, mintha egy szőnyegen apró robotok táncolnának, mindegyik pontosan egy célpontra fókuszál. Ezek a célpontok nem mások, mint távoli galaxisok, kvazárok és csillagvárosok, amelyek fénye több milliárd évnyi utazás után épp most érkezik meg hozzánk.
A robotkarok üvegszálas kábellel továbbítják a beérkező fényt egy spektrográfba, egyfajta kozmikus prizmarendszerbe, amely a fényt színeire bontja. Ez nem csak szivárványt rajzol, minden fénycsíkban ott a galaxisok kémiai új lenyomata, és az a bizonyos vörös eltolódás is, amely megmondja, milyen messze vannak, és milyen gyorsan távolodnak tőlünk. A galaxisok fénye nem csupán megmutatja, hol vannak, de azt is, hogyan tágult az univerzum, amíg a fényúton volt. Mintha egy időkapszulát nyitnánk fel minden egyes galaxis fény érkezésekor. A fény vörös eltolódása alapján ugyanis rekonstruálható a világegyetem tágulásának története. Igen ám, de itt jön az egyik legizgalmasabb trükk. A DESI nem csak a vörös eltolódásokat méri, hanem egy másik különleges mintázatot is keres. Ezt hívják bárion akusztikus oszcillációnak. Ez olyan, mintha a galaxisok eloszlása nem teljesen véletlenszerű lenne, hanem finoman rácsozott, körkörös mintázatot mutatna. Ezek a minták az univerzum gyerekkorából származnak, abból az időből, amikor még nem voltak galaxisok, csak forró plazma, ami hanghullámokat vezetett, mint egy kozmikus dob. Ezek a hanghullámok végül megdermedtek, és az anyag ennek megfelelően csomósodott össze. Ott lettek galaxisok, ahol a hullámok csúcsai voltak. Ez a minta, ez a kozmikus gyűrű ma is ott van az univerzumban, csak sokkal nagyobb léptékben. Olyan ez, mintha egy rég letűnt penger hullámai, míg ma is kirajzolnák a dűnék formáját. A DESI ezt a mintázatot méri. Megmondja, mekkorák ezek a gyűrűk különböző időpillanatokban. Ezt nevezzük standard vonalzónak, mert a gyűrűk mérete ismerős, így bárhol felbukkan, tudjuk mekkora. Ezáltal pontosabban követhető, mennyit tágult a tér azóta, hogy a fény elindult hozzánk. Ez a kombináció, a galaxisok vörös eltolódása és az oszcillációs mintázat teszi a DESI-t olyan különlegessé, mintha egy több millió éves térképet próbálnánk rekonstruálni, de nem papírról, hanem a csillagok fényének apró, alig észrevehető árnyalataiból. És ami igazán lenyűgöző, a DESI nem csupán pár száz vagy ezer galaxisra néz rá. Az egész égboltot térképezi fel, 50 millió objektummal. Egy valódi világegyetem szkenner. De vajon mit talált? Vajon tényleg azt mutatják az adatai, hogy a sötét energia halványul? Erről szól a következő fejezet, ahol már a statisztika is belép a színpadra. És a számok néha jobban kiabálnak, mint bármi más. Mire utal a DESI második adatközlése? Változik a sötét energia? A tudományban vannak pillanatok, amikor az ember feszülten figyeli az adatokat, és halkan azt mormolja magában. Na, most vagy történelmet írunk, vagy kijavítunk egy hibát. A DESI projekt második nagy adatközlése, 3 évnyi galaxis elemzéssel a háta mögött pontosan ilyen pillanatot hozott. A DESI mérései ugyanis arra utalnak, hogy a sötét energia talán nem is olyan állandó, mint eddig hittük. Az új adatok alapján a fizikusok egyre biztosabbak abban, hogy ez az ismeretlen erő halványul, vagyis idővel egyre kevésbé nyomja szét az univerzumot. De mennyire lehetünk biztosak ebben? Itt jön be a képbe egy fogalom, ami a laikus számára ijesztően hangzik. A szigma. A szigma nem más, mint a statisztikai bizonyosság mérőszáma. Egy szigma azt jelenti, hogy az adott eredmény előfordulhatott véletlenül, még akkor is, ha nincs semmiféle valódi hatás. 2 szigma már kevesebb esélyt jelent a véletlenre. 3 szigmánál a tudósok elkezdenek érdeklődni. 4 szigma, na, az már izgalmas. 5 szigma, az már gyakorlatilag felfedezésnek számít. A DESI most 4,8 szigmán áll. Ez azt jelenti, hogy az adatok alapján körülbelül 99,99% a valószínűsége annak,
hogy nem pusztán zajról vagy mérési tévedésről van szó. Ez döbbenetes. Nem mondhatjuk még, hogy felfedeztük a sötét energia változását, de azt igen, hogy már nagyon közel járunk ahhoz, hogy ezt ki lehessen mondani. A kutatók ezt a következőképpen csinálták. Egyrészt vizsgálták a galaxisok vörös eltolódását és az oszcillációs mintázatokat, de ehhez hozzátettek más adatokat is, például az univerzum születési bizonyítványát, a kozmikus háttérsugárzást, ami az ősrobbanás utáni első fénysugárzás lenyomata. Ez megadja az induló feltételeket. A másik fontos adatkészlet a szupernovákból származik. Ezek a standard gyertyák, amelyek távolságmérést tesznek lehetővé. A DESI méréseihez hozzáadták a saját szupernóva mintáikat is, és így kombinálták az adatokat a galaxisok közti vonalzós mérésekkel. A végeredmény az az univerzumképlet, amelyben a sötét energia állandó, kevésbé illett az adatokra, mint az, amelyben a sötét energia változik. Mintha a zenekar egyre halkabbra hangolná a háttérzenét, miközben a galaxisok még táncolnak tovább. De itt jön egy nagyon fontos figyelmeztetés. Statisztikai trükkökkel könnyen túlilleszthetünk egy modellt az adatokra. Ha túl sok változót teszünk bele egy elméletbe, az mindig jobban fog illeszkedni. De nem biztos, hogy igaz, mint amikor valaki tökéletesen ráír egy verset egy már meglévő dallamra, de közben lehet, hogy a dallam nem is azt a verset akarta. Ezért óvatosak a kutatók. A DESI jelenlegi eredménye még nem tekinthető végleges bizonyítéknak, de már elég erős ahhoz, hogy felforgassa a kozmológusok asztalát. Új kérdések kerültek elő. Mi van, ha a sötét energia nem vákuumenergia, hanem valami teljesen más? Mi van, ha a lambda CDM modell már csak egy ideig szolgál minket, mint egy régi jó térkép, amit lassan kinövünk? Ha a következő évek mérései megerősítik ezt az irányt, akkor a 21. század második felének fizikusai új elméleteket fognak építeni. És ezek már nem a sötét energiát fogják magyarázni, hanem azt, hogyan tévedtünk el majdnem bele. Ez az a pont, ahol a tudomány igazán élővé válik, amikor nem csak megerősítünk, hanem új utakat keresünk, és talán új világegyetemeket is. Hogyan mérjük meg egy galaxis távolságát többféleképpen? Ha valaha is próbáltál becsülni valamit csak a fényessége alapján, például, hogy mennyire messze villog az a bizonyos ház az éjszakában, akkor megérted, milyen kihívás ez a csillagászatban is. Mert hát hogyan lehet megmondani, milyen messze van valami, ami fényt küld felénk több milliárd évnyi távolságból? A válasz furfanggal, kreativitással és persze rengeteg méréssel. A csillagászok úgynevezett kozmikus távolságlétrát használnak, egy trükkös, több lépcsős rendszer, amelyben minden lépcső egy újabb módszer. Az alsó lépcsőfokon még közeli objektumokat mérünk, mondjuk változó csillagokat. A felsőbb fokokon pedig már galaxisokat, kvazárokat, vagy az egész univerzum szerkezetét vizsgáljuk. Minél messzebb megyünk, annál inkább függünk az előző lépések pontosságától. Az egyik legismertebb és leghasznosabb módszer a szupernóva robbanások használata. Különösen a 1-es típusú A szupernóvák azok, amelyek stabil fényerővel robbannak. Ezekből alakult ki a standard gyertya kifejezés. Olyan, mintha az univerzum minden pontjára ugyanazt az izzót szerelték volna be. Ha látjuk, mennyire halvány az adott robbanás, ki tudjuk számolni, milyen messze lehet. Ez már önmagában elképesztően hasznos, de a DESI még egy szinten magasabbra lép. A galaxisok vörös eltolódása, azaz a fény hullámhosszának elnyúlása a táguló tér miatt egy másik kulcsfontosságú információ. Ez azt mutatja meg, milyen sebességgel távolodik a galaxis, ami összefüggésben áll azzal, hogy mennyi idővel ezelőtt indult el a fénye. Ezért van az, hogy ha két galaxis ugyanakkora vörös eltolódással érkezik hozzánk,
akkor nagyjából ugyanabban a kozmikus korban vannak lefotózva. De önmagában a vörös eltolódás nem mondja meg, milyen távol van a galaxis, ehhez kell valami vonatkoztatási mérték. Itt jönnek be a képbe a bárion akusztikus oszcillációk. Ezeket a sűrűség mintázatokat még az univerzum legelső időszakából örököltük, az ősplazmából, ahol a hanghullámok hullámokat vetettek a sűrűségben, mint a tó felszínén egy elhajított kavics. Ezek a kozmikus hullámgyűrűk beépültek az anyag szerkezetébe, és máig megmaradtak a galaxisok elrendezésében. Tudjuk, mekkora volt ezeknek a gyűrűknek az eredeti mérete. Így, ha most kisebbnek vagy nagyobbnak látjuk őket, akkor megmondhatjuk, mennyit tágult közben az univerzum. Ezt hívják standard vonalzónak, mert olyan, mint amikor egy ismerős hosszúságú mérőszalagot látunk különböző helyeken, és ebből kiszámolhatjuk a tágulás mértékét. És akkor van még egy harmadik módszer is, a gravitációs lencsézés. Erről részletesebben majd a következő fejezetben beszélünk, de itt egy gyors ízelítő. Ha egy távoli galaxis fénye elhalad egy másik, masszív galaxis mellett, a gravitáció elgörbíti az útját. Olyan, mintha egy torzított nagyítón keresztül néznénk a fényt. Ebből az elgörbülésből és az út hosszából is következtethetünk a távolságra, és mindezt függetlenül a szupernóva és vonalzó módszerektől. A DESI egyik nagy előnye, hogy képes ezeket a módszereket összehangolni. A vörös eltolódást saját mérési módszereivel határozza meg, a galaxisok közötti távolságokat az oszcillációs mintázatokból, a galaxisok önmagához mért távolságát pedig a szupernóvák fényéből. A trükk az, hogy ezeket kombinálni kell. A szupernóvák megmondják, milyen messze van a galaxis hozzánk képest. A bárion hullámok megmondják, milyen messze vannak egymáshoz képest. A vörös eltolódás megmutatja, milyen régen indult el a fény. És ebből a három dologból lehet kirakni a kozmikus puzzle-t. Ez a fajta kombinált mérés olyan, mint amikor egy régész egyszerre használ GPS-t, térképet és helyi szóbeszédet, hogy megtalálja egy ősi város nyomait. Egyik eszköz sem tökéletes önmagában, de együtt olyan pontosságot nyújtanak, amit korábban elképzelni sem mertünk. És ha minden jól megy, ezekkel az eszközökkel tényleg be lehet bizonyítani, hogy a sötét energia nem egy örökké egyforma háttérzaj, hanem egy változó, élő kozmikus folyamat. Talán valami, ami egyszer elkezdődött, és egyszer majd véget is ér. Mit tudnak a gravitációs lencsék, amit más módszerek nem? Ha valaha is néztél már át egy pohár vízen keresztül egy gyertyafényre, talán észrevetted, hogy a láng eltorzul, sőt, néha mintha 2 vagy 3 is lenne belőle. Nos, képzeld el ugyanezt az effektust a világegyetem méreteiben. Fényévmilliárdokkal, galaxisokkal és egy csipetnyi gravitációval megfűszerezve. Ezt hívjuk gravitációs lencsézésnek. A gravitáció nem csak tárgyakat vonz, hanem a téridőt is meggörbíti. Einstein óta tudjuk, hogy egy tömeges objektum, mondjuk egy galaxis vagy egy fekete lyukkal teli halmaz úgy torzítja maga körül a téridőt, mintha egy vasgolyót tennénk egy gumilepedőre. És ha egy háttérből érkező fény ezen a görbült téren halad keresztül, akkor az útja is görbül. Ez azt jelenti, hogy ha egy nagyon távoli kvazár, egy szupermasszív fekete lyuk által táplált fénylő fákja épp egy masszív galaxis mögött van, akkor a fénye nem egyetlen irányból érkezik hozzánk, hanem több görbült útvonalon is eltalál. Az eredmény, egyetlen kvazár akár 2-3 vagy még több klónban is megjelenik az égbolton, mintha a világegyetem tükrökkel játszana. És itt jön a trükk, ezek a képek nem egyszerre villannak fel. Ha a kvazár változtatja a fényességét, például hirtelen erősebben világít, akkor a különböző képeken ez a villanás kis időeltéréssel jelenik meg. Ennek oka, hogy a különböző útvonalak hossza nem egyforma. A fény egyes útjai hosszabbak,
mások rövidebbek, mintha többféle kerülőúton is ugyanabba a városba érkeznél, de más-más idő alatt. A csillagászok ezt az időeltolódást időkésésnek nevezik. És most kapaszkodj meg, ha pontosan meg tudjuk mérni ezt a késést, akkor abból következtethetünk az univerzum méretére, illetve arra, milyen gyorsan tágul az univerzum. Ez a módszer teljesen független a szupernóva gyertyáktól és az oszcillációs vonalzótól. Olyan, mintha egy harmadik fajta kozmikus mérőszalagot kapnánk, egy időalapú távolságmérőt. Persze nem olyan egyszerű ez, mint egy stopperóra. Először is a kvazároknak változónak kell lenniük, hogy legyen mit mérni. Másodszor pontosan ismerni kell a lencséző galaxis tömegét és elrendezését, hogy a geometriai számítások működjenek. De ha mindez rendelkezésre áll, akkor ez a módszer elképesztően pontos. És itt lép be a jövő. Az új teleszkópok, mint a Rubin Obszervatórium, hamarosan több tízezer új lencsézett kvazárt fognak felfedezni. Ezek közül rengeteg lesz alkalmas ilyen időalapú távolságmérésre. Olyan ez, mintha nem egyetlen pohár vízen keresztül néznénk, hanem egész tengereken át. És minden fodrozódás, minden fénytörés újabb adatot ad a kozmosz történetéhez. A gravitációs lencsék nem csak távolságot mérnek, azt is megmutatják, hogy hol van a tömeg, még akkor is, ha az láthatatlan. A látható galaxis mögött megbúvó sötét anyag ugyanúgy hajlítja a fényt. Így ezek a lencsék a sötét univerzum formáját is feltérképezik, mintha a csillagok árnyékából következtetnénk az elrejtett hegyekre. Ez az univerzum. Egy hatalmas, torzított kaleidoszkóp, ahol a fény táncol, hajlik, késik, és végül eljut hozzánk. Néha sokféle úton, de mindig mesélve valamit. És ha jól figyelünk, ezekből a fénytört történetekből kiolvashatjuk, hol tartunk, milyen múltunk volt, és talán még azt is, milyen jövő vár ránk. Milyen új távcsövek segíthetnek a rejtély megoldásában. Képzeld el, hogy egy hatalmas kirakost próbálsz befejezni, de a dobozból hiányzik a kép. Csak annyit tudsz, hogy valami lenyűgöző dologról van szó. Na, pontosan ezt csinálják ma a kozmológusok. Próbálják összeilleszteni a világegyetem történetének darabkáit, miközben maga a sötét energia még mindig rejtve marad. A jó hír az, hogy érkeznek az új távcsövek, olyan űr- és földi eszközök, amelyek újabb és újabb darabokat adnak a képhez. Az első nagyágyú, az Európai űrügynökség Euclid nevű űrtávcsöve, egy elegáns, 6,5 méteres alumínium henger, amit azért küldtek az űrbe, hogy 1 milliárdnál is több galaxis háromdimenziós térképét rajzolja meg. Ez nem csak egy szimpla katalógus, az Euclid képes egyszerre képi és spektroszkópiai adatokat is gyűjteni. Ez azt jelenti, hogy nem csak azt látjuk, hol vannak ezek a galaxisok az égen, hanem azt is, milyen messze vannak tőlünk. Vagyis térben is pozícionálhatók. Az Euclid különlegessége az, hogy kimondottan arra tervezték, hogy a sötét energia természetét vizsgálja. Két fő dolgot mér: a galaxisok közötti halmazosodást, vagyis hogy mennyire szeretnek csapatban lógni, illetve a gyenge gravitációs lencsézést, ami elárulja, hol van a rejtett tömeg, legyen az látható vagy sötét. Ezek a mérések együtt lehetővé teszik, hogy a sötét energia viselkedését időben és térben is lekövessük. A másik, még csak most induló szuperprojekt a Rubin Obszervatóriumban működő LSST, vagyis a téridő örökség felmérése. Ez egy földi távcső, de ne becsüljük le. A Rubin egy olyan kamerát épített, amely egyszerre 96 megapixeles, és minden éjjel újra meg újra lefényképezi az égből teljes déli felét. Képzeld el, 10 éven keresztül minden egyes csillag mozgását, fényváltozását, sőt, új események felvillanását is rögzíti. Ez már nem csak térbeli térkép, ez már időbeli napló. Az LSST a szupernóvák mérésében lesz bajnok. Több százezer egyes típusú A szupernóvát fog észlelni, ez elképzelhetetlen mennyiség.
Ezzel megerősíthetjük vagy elvethetjük a jelenlegi távolságmérési lépcsőfokokat. Ráadásul az LSST képes lesz több tízezerszeresére növelni a lencsézett kvazárok számát, ami azt jelenti, hogy az időeltolódásos mérések, amiről az előző fejezet szólt, végre ipari méretben is elérhetők lesznek. És a habatortán? Ezek az új projektek nem egymás ellen versenyeznek, hanem egymást egészítik ki. Az Euklid az űrből látja élesen a világot, az NSST pedig időben követi le a változásokat a Földről. A DESI pedig közben tovább szkenneli az eget, és méri a galaxisok fényének spektrumát. Ez olyan, mintha 3 különböző nyomozó dolgozna ugyanazon az ügyön. Az egyik új lenyomatokat gyűjt, a másik térfigyelő kamerákat néz vissza. A harmadik pedig kihallgatja a tanúkat. A végén pedig összeáll a kép, és itt jön be az igazi léptékváltás. Mi korábban csak 100 milliós nagyságrendben dolgoztunk, most már milliárdos számokban gondolkodunk. A kozmonógia lassan statisztikai művészetté válik. Már nem egy-egy galaxis furcsaságát vizsgáljuk, hanem egész struktúrák viselkedését, mintha a világegyetem nagy mozdulatait próbálnánk lelassítva elemezni. Ez az úgynevezett precíziós kozmológia korszaka. A cél már nem csak az, hogy valamit megtudjunk, hanem hogy százalékos pontossággal mérjük meg az univerzum alapvető jellemzőit. És ha minden úgy halad, ahogy a tervek ígérik, akkor egy évtized múlva már nem csak kérdezni fogunk, hanem válaszolni is. Talán végre megértjük, mi az a sötét energia, vagy legalábbis mik nem az, és ez már önmagában óriási előrelépés. Mi lesz az univerzum sorsa, ha a sötét energia tényleg gyengül? Az ember szeret végpontokban gondolkodni. Milyen lesz a jövő? Hol a vége? Mikor lesz vége? És ha már a világegyetemről beszélünk, mi lehet monumentálisabb kérdés annál, hogy hogyan fog ez az egész befejeződni? A klasszikus válasz eddig az volt, hogy a sötét energia örök. Ha valóban egy kozmológiai állandóról van szó, amely mindig is jelen volt, mindig is ugyanúgy működött, akkor nincs megállás. Az univerzum tágulása nem csak folytatódik, de gyorsul is, örökké. A galaxisok ennyire távolabb kerülnek egymástól, végül minden olyan messze lesz, hogy a fényük soha nem ér el hozzánk. Az éjszakai égbolt kihűl, elhalványul és elmémul. Ezt a jövőképet nevezik hőhalálnak, ahol már nincs több esemény, nincs több csillag, csak hideg, sötét semmi. De mi van, ha a sötét energia nem öhök? Ha a DESI mérései igaznak bizonyulnak, és a sötét energia valóban gyengül, még ha csak nagyon lassan is, akkor egészen más lehet a forgatókönyv. A világegyetem tágulása lassulni kezdhet. Ha elég sokáig gyengül, akkor akár meg is állhat, és ha a gravitáció közben kitartóan próbálja összehúzni azt, amit a tágulás eddig szétválasztott, akkor akár el is kezdődhet az összeomlás. Ezt hívják a nagy recs forgatókönyvének. Ebben a verzióban a galaxisok közelednek egymáshoz, a háttérsugárzás visszaforrósodik, és végül az anyag is visszazuhan önmagába. Olyan lenne, mintha az ősrobbanás visszafelé történne le, egy antirezgés, egy zsugorodó világ. És bár ez csak spekuláció, elméletileg nem kizárt, ha a sötét energia elég gyenge ahhoz, hogy felülkerekedjen rajta a gravitáció. Van egy másik lehetőség is, talán még különösebb. A sötét energia lehet, hogy nem állandó, de nem is összeomló típus. Lehet, hogy valamilyen finom, dinamikus mező, ami lassan elfárad, majd elhalkul, anélkül, hogy katasztrófát okozna. Ilyenkor a világegyetem ugyan tovább tágul, de egyre lassabban. Ez a lassú kifulladás inkább hasonlítana egy vég nélküli, csöndes elaltatásra. Nem lenne nagy recs, se nagy durranás, csak egyfajta örökös félálom, egy kozmikus hibernálás. És van még egy harmadik, filozófiai lehetőség is. Mi van,
ha a sötét energia változása csak egy átmeneti jelenség. Lehet, hogy egy nagyobb, még nem ismert természeti törvény része, ami idővel visszaáll egy másik egyensúlyba. Mintha egy inga lengene, most éppen egy szélső állapotban van, de hamarosan visszatér. Ez persze már inkább metafizika, mint fizika, de a tudomány története során gyakran előfordult, hogy amit ma spekulációnak hittünk, holnap már egyenlet formájában a táblára került. Egy biztos, ha a sötét energia valóban nem állandó, az azt jelenti, hogy valami mélyebben működik az univerzumban. Valami, amit még nem értünk, de ami talán az idő természetéhez, a tér szerkezetéhez, vagy akár a létezés alapvető szabályaihoz kapcsolódik. Ez már nem csak kozmológia, ez kozmikus filozófia. És bár nem tudjuk biztosan, mi lesz a vége, egy dolog biztos. Soha ilyen közel még nem jártunk ahhoz, hogy a válaszokat tudományos eszközökkel, mérésekkel és számításokkal közelítjük meg. A nagy kérdések már nem a mítoszok, hanem a teleszkópok felségterületei. És ki tudja, lehet, hogy amikor majd az Euklid, a Rubin Obszervatórium, vagy valami még meg sem épült távcső felfedi a végső képletet, egy új fejezet nyílik az emberiség történetében. Egy olyan korszak, amikor már nem csak kérdezni merünk a világegyetemről, hanem válaszolni is tudunk rá. Tudományosan, emberi módon, és egy kicsit talán istenien is. Miért épp most lépünk be a precíziós kozmológia korszakába? Ha visszatekintünk az emberiség történetére, az első pillantás a csillagokra inkább költészet volt, mint tudomány. De azóta hosszú utat tettünk meg a barlangrajzoktól a kvazárokig. Most pedig úgy tűnik, egy új korszak küszöbén állunk. Egy olyan korban, amikor a világegyetem történetét már nem csak sejthetjük, hanem százalékos pontossággal meg is mérhetjük. Ez a precíziós kozmológia korszaka. Mitől lesz ez most más? Egyszerűen szólva, a számok miatt. Régen egy-egy méréstől el voltunk ragadtatva, ma viszont már milliós, sőt milliárdos nagyságrendű objektumokat vizsgálunk. A statisztika, ami korábban csak segédeszköz volt, most a tudományos bizonyosság fő forrásává vált. Olyan mennyiségű adatunk van, hogy nem csak következtetéseket vonhatunk le, hanem szinte kikényszeríthetjük a kozmikus igazságot az univerzumból. A teleszkópok, amikről az előző fejezetekben beszéltünk, Euklid, Rubin, LSST, DESI nem pusztán mérnek. Együttesen szinte téridőtomográfiát készítenek. Egy kozmikus CT felvételt, ahol nem csak a csontokat, hanem az univerzum idegrendszerét is feltérképezik. Ezek az eszközök nem csak egymást egészítik ki, hanem egymás hibáit is kiegyensúlyozzák. A spektroszkópia pontos, de lassú. A fotometria gyors, de kevésbé precíz. A szupernova gyertyák fényesek, de ritkák. A bárion oszcillációk stabilak, de kiterjedtek. A gravitációs lencsék függetlenek, de ritkán fordulnak elő. De amikor ezek mind együtt dolgoznak, a kozmológiai modell már nem egy sejtés, hanem egy sokdimenziós, szigorúan behatárolt valóságleírás. És ezzel együtt nő az ambíciónk is. Ma már nem elég, ha tudjuk, hogy van sötét energia. Azt akarjuk tudni, milyen. Miért viselkedik úgy, ahogy? Mi az oka a változásának, ha valóban változik? És mit árul el ez az egész az univerzum eredetéről, vagy akár a mi helyünkről benne? A precíziós kozmológia nem csak új számokat hoz, hanem új kérdéseket is. Lehet, hogy amit ma sötét energiának hívunk, az csak egy tünet, egy jele valami sokkal mélyebbnek, amit még nem értünk. Lehet, hogy a téridő maga sem olyan egyszerű, mint hittük. Talán nem is egyetlen univerzum van. Talán a változó sötét energia az első repedés egy még nagyobb titok falán. De addig is van dolgunk. A következő évek mérési programjai azt ígérik, megtudjuk, mi tartja egyben az univerzumot, milyen erő hajtja szét, és mik a törvényszerűségei annak, amit eddig csak csodáltunk. A kérdések megvannak,
Az eszközök megvannak, már csak az idő és a kíváncsiság kell hozzá. És ahogy egy régi mondás szól, ha már tudod, hol keresd, a válasz mindig ott van, csak éppen még nem néztél oda. Most végre oda nézünk, talán először igazán, élesen és egyszer mindenkorra. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a nagy kozmikus gondolatkísérletben. Hatalmas élmény számomra, hogy ennyien kíváncsiak vagytok az univerzum rejtett arcaira. Különösen akkor, amikor a sötét energia titkaival foglalkozunk, hiszen ezek nem csak tudományos kérdések, hanem mély emberi kíváncsiságaink lenyomatai is. Írd meg bátran a véleményedet, gondolataidat vagy kérdéseidet a kommentek közé, legyen ebből egy valódi beszélgetés. Érdekel, te mit gondolsz a sötét energia változásáról, vagy épp arról, hogyan fog véget érni a világegyetem? Ha támogatnád a munkámat, és szeretnél még több exkluzív tartalomhoz is hozzáférni, csatlakozhatsz a csatornatagsághoz. Nagyon örülök minden új tag érkezésének, mert ez valódi lendületet ad a következő epizódokhoz. És ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a kis harangikont is, hogy mindig elsőként értesülj az új videókról. Ha pedig most épp kedvet kaptál a további felfedezéshez, nézz körül a csatornán, rengeteg másik videó is vár. Időről, téridőről, kvantumokról és csillagokról. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.